Danku Csaba. Akkor a mai napon teljesítünk önnek a jogerősítőben foglaltak végrehajtása érdekében. Én egy ilyen bazinagy borítékba tettem bele önnek 7 pendrive-ot, azért, hogy hetet, azért, hogy kényelmesen tudja vinni. Nyugodtan foglalja helyet. Akkor ugye az ügyvéd úr kérte, hogy ő nem járulna hozzá ahhoz, hogy kép vagy hangfelvételen szerepeljen, akkor egy kis türelmüket kérhetném, míg az ügyvéd úr aláírja. Miért volt ez a bizonytalanság, hogy kihez tartozik az átadás? Minisztériumsági kabinetirodalom, hogy pingpongoztak pár hétig? Nem volt bizonytalanság, itt van. Teljes bizonyossággal, teljes biztonsággal, teljes határozottsággal átadjuk önnek. Azt nagyon megészséget. Köszönöm szépen. Mi is köszönjük. Köszönöm. Viszontlátásra. Köszönjük sokan. Viszontlátásra. 2012. decemberében indult a per, akkor még csak a tanulmányok egy része. Pontosabban a századék azóta nagyon sok megbízást kapott, ez az első nagy némiliárdos megbízás volt azoknak a szerződéseiért, illetve tartalmáért pereltünk. Azóta kb. 4-5-ször, de lehet, hogy 10-szer ennyi megrendelést nyert már a századvég, ez csak az első. 3 pert kellett indítanunk. Csak a 3. per 3 évig tartott. Bár ezt már első fokon megnyertük, a miniszterelnökség csak húzta az időt. A per megjárta a fővárosi törvényszéket, a fővárosi ítélőtáblát és a kúriát is. A kúria ítélete is több mint 2 hónapja született meg, de mind a mai napig még ezután is húzta az időt a miniszterelnökség. A tanulmányokat így 15 nap helyett több mint 3 évvel később adták ki. Még az előző Orbán kormány idején mondták nekem, még az Origo újságírójaként, hogy nem áll teljesítés ezek mögött, a szerződések mögött. Ezt szerettük volna kideríteni.